számmal szeretne kedveskedni továbbra is. András Hollandiából és a testvére Lilla, az édesanyukájának, az édesapukájának, nagyon sok szeretettel a Puri Józsinak, a Puri Marinak, akik mai nap azzal köszönhetők, hogy a Jóisten megsegítette a betegségéből az anyukájukat. Kívánom neki sok erőt, egészséget, szerencsét az életbe. András és Lilla, azt kérem a Jóistentől, hogy a szüleitekben mindig boldog legyetek és a kedves kis családotokban.